Sziasztok, kellemes. A fene. Úgy került. No, szóval sziasztok, bocsi, majd a izé eltűnik aki nem kikapcsolom a pillanat, fenébe. Jó, szia szóló. Nem, egy kicsit megcsúsztam, de sikerült ideérni. Úgyhogy mindjárt kezdünk. Kezdünk is? Na, hú, ez ilyen gyors melegváltás volt. Hú. Az a lényeg, hogy itt van, ide értem. Na nézzük. Szóval, ahogy írtam a címben is, a leakelt emotikonok alapján Node és térkép update várható. Mindjárt meglátjuk. Sziasztok! Jó a hang, hallani engem is, meg őket is. Na, megint előre rakták a stúdió update-et. Reméljük, hogy senki sincs túlhevülve, de megint meleg van. Egy hét remegség után megint meleg van. Ő is inkább Steven is inkább a hideget szereti. Igen, a hideget szeretjük. Igen. Most elmondják az örök igazságot, hogy felöltözni fel lehet, de levetközni egy idő után már nem tudsz. Szóval a hideg sokkal jobb, mint a meleg. Igen. Kellene egy ilyen esélyes ventilátor. Alright, well, we hope you all have been having an exciting month, and of course, we are always excited to share all the cool stuff that we have for you. And today we're gonna take a little throwback to our old ways. Kicsit egy ilyen visszatérés lesz a régebbi streamekhez. Mindenféle update lesz. We've been showing off a lot of really cool stuff along the way these last few months, but we really want to share something. Ja, csak hogy én hallom őket, én hallom őket. Várjál! Yeah, not only the changes, but you know, every now szóval nekem azért kell hallnom őket. Szóval ugye az utóbbi időben eléggé hangsúlyos update-ek jöttek a streameken, és most egy kicsit úgy visszatérnek a kicsit lazább verzióhoz ebben a hónapban. Ugye egy éve volt az Alpha 1, és azóta ugye rengeteg változtatás történt. A mai stream arról fog szólni, hogy elmesélik, hogy mi történt ebben az egy évben nagyjából. Tehát nem igazán azoknak szánják, akik így 24/7-ben követik a játékot, meg a frissítéseket, meg a híreket, hanem ilyen kis összefoglaló update-es. De akkor miért voltál? Na mindegy. Meglátjuk. Ott a kis krumpliembe. Ja, Zillet megcsinálta ilyen izéből. Kiemelt komment. Nem tudom, hogy lesz-e ilyen, de szerintem a pálmáknak haladozniuk kellene a sivatagi szélben, és ugyanúgy a homokdűnéknek, meg a homoknak is repülnie kellene a szélben, meg mozogni a homokdűnéknek. Lehet, hogy ez túl intenzív lenne, de valószínűleg nagyon jól néz ki. Hát az biztos. Hát, hogy a gépen meghalna, de ja. Az biztos. De tudja, hogy lesz valamilyen kis effekt szerintem. Pálmák hajladoznak a sivatagi szélben. To curate here on our end from a development perspective is how wind blows through the trees, right? Ja, volt egy ilyen ötletelés, hogy hogyan fújja a szél a fákat. Az ugye fontos. Van olyan játék, ahol nem fújja a szél a fák leveleit, és az olyan kiábrándító. Meg sem moccannak a fák szélben. Ugye vannak szellők, gyengébb szelek, vannak erősebb szelek, viharosabb szelek.
Ugye az egyik fontos kérdés az ilyen dolgok létrehozásánál a teljesítmény nyilván. Úgyhogy rengeteg dolog lehetne, ami tök jól néz neki, csak hát meghalna tőle a gép. Minden a teljesítménytől függ. Ha beraknak ilyesmi dolgokat, akkor azt fogjuk megnézni, hogy lerontja a teljesítményt, vagy nem. Tehát lesz szél, de azt még nem tudja, hogy mennyi. Ha még nem láttátok a sivatagi update-es filmet, akkor nézzétek meg, hogy tényleg érdemes megnézni. Nagyon jól néz ki a sivatag, alig várjuk, hogy ott kóboroljunk a homokban. Looks like it's yeah, heat. and I think even some of the a little bit of the video showcase on some of that foliage in the desert realm. I think you see some of the wind blowing actually. Igen, ott is látni egyébként azt, hogy fúj egy kicsit a szél, és hogy fúj a homokot, szóval. Ugye itt van a Zehavi skin csomag, amiről beszéltünk tegnap előtt, jó kis oroszlános, lándzsás, kélár, birodalmas, páncélos, lovagos, jó kis téma egyébként, csak az én karakterem sajnos nem ilyen. Ez de a cicán gondolkozott. Az a ló az nagyon jól néz ki egy ilyen páncélos lovag karakternek. Igazi csatamén. Dev discussion, az a tank szerepéről szól a fórumon. Hagyományosabb fő és off-tank szerepek legyenek, vagy több tankos verzió szeretnétek inkább. Lehet nyomni az ötleteket, meg a véleményeket, meg a PvP-re vonatkozó véleményeket. I know we say this often, but those dev discussions are super ezt gyakran mondják, de ezek a dev discussionok nagyon sokat segítenek nekik. Úgyhogy tényleg érdemes részt venni benne. Ott a cica! Cica mindjárt leveri a virágot. Le kell pofozni, puf-puf. Ezeket a visszajelzéseket megosztják a csapatokkal, a tímekkel, és ugye akkor hogy lefeküdt oda, és akkor ugye ez alapján is ötletelnek, ezek alapján is ötletelnek, szóval tényleg érdemes megosztani mindenfélét a fórumon. Ami eszetekbe jut esetleg, vagy amit szeretnétek, ki tudja, hát ha bekerül. Bekerül a tesztbe, aztán megnézik, hogy működik. Az egész ilyen átlátható fejlesztésnek a lényege az, hogy van beleszólásunk a dolgokba. Nyilván egy bizonyos szintig, de meghallgatják a véleményeket, és figyelembe is veszik adott esetben. Our community team is very interactive. So if you ja, igen, egyébként a community teamjük azok tényleg válaszolnak mindenre, szóval tényleg rengeteget foglalkoznak ezekkel a dolgokkal. Yes. Thank you all so much. We appreciate it. And they work really hard on those reports, so it's very Absolutely. I know from their perspective, when the designers or artists or engineers are excited to go through those feedback pieces, it means a lot. And with that, it does. And the community team does such a great job putting all that stuff together. Cody, Rye, Peter, they all put that stuff together very well off of our socials and forums, and it's in a nice cohesive spot, ready for review. And when Margaret... És akkor ezekből ugye a fórumról meg mindenhonnan összeszedik az infókat nekik a meetingekre, aztán így figyelembe tudják őket venni. Studio update! If you want to take that away, I'm Steven. so sorry. I was reading the comments. I need to not do that. Yeah, studio update. We had a great week this week. A really strong week. Nagyon erős hetük volt. I can't talk too much about, what was nem beszélhet túl sokat arról, hogy mi volt annyira jó, de elérték a 2-es számú mérföldkövet. Bármi is az. We run a pretty agile project management structure,
And the end of, every few sprints or so is our milestones. And we like to celebrate those milestones here at the studio. We had a great Szeretik megünnepelni az ilyen mérföldköveket? Wednesday night? I think it was Wednesday night. És azt szerdán ünnepelt. Wednesday night at a local place here where we all got to get together with the team and just kind of celebrate. We played some virtual golf and did a little arcade stuff in the evening. Virtuális golfot. Had a few drinks. És na, elértek egy újabb mérföldkövet. Teljesen jó. Nem mondja meg, hogy mi az, de biztos nagy lehetett, hogyha ennyire ünnepeltek, szóval örüljünk. Ez egy kész van a Ranger, na? Meg tudjuk szeptemberben. Just want to say that, this last week, kind of going over everything that we've accomplished in milestone 2 internally as a team. De ez a 2-es számú milestone. Mérföldkő, szóval. Nagyon örülnek. Sok munka volt. Kicsit fáradtnak is néz ki egyébként. De mindig egyébként szóval. And the studio has grown now. We've hired over 40 people this year. Idén több mint 40 embert vettek fel. Mi egy elég nagy szám nyilván. És ez bármilyen cégnél elég nagy fejlődést jelent. Ugye meg kell őrizni mindenesetre, meg akarják őrizni a hangulatot, meg ugye beintegrálni az embereket a projektekbe, meg minden. És ez nagyon jól működött, azt mondja, hogy szerinte. And sometimes it is not done well. And when it's not done well, you can tell very, very quickly when processes start to break down. Nagyon gyorsan észre lehet venni, hogyha valami nem működik, vagy megszakad a flow, de vagy nem működik a kommunikáció, gyorsan észre lehet venni. De nagyon jól integrálódtak az új emberek. Internally, and I know you guys don't have 100% insight there, but I gotta tell Nyilván ebben nem látunk bele, mármint mi, de az ő szempontjából nagyon-nagyon jó volt ez az utolsó 6-7 hónap, ez nagyon sikeres volt. Még tovább folytatódnak a felvételek, az emberek felvételek. Small window of acceptance rate from our applicants, about 1.4% on average a month, which, it's nice to have. A jelentkezőknek csak ilyen 1,5%-át se veszik fel, szóval nagyon megválogatja, hogy kit vesz fel. So don't let that be a discouragement. Go back, refine your skills, build your personal. De ha nem valakit elutasítnak, akkor semmi gond, fejlődj egy kicsit, aztán próbálunk újra. Nem, mit a nézőink közül bárki is gondolom oda jelentkezni, de nagyon megválogatják, hogy kit vesznek fel. Szóval. Sokat haladtak az Alpha 2 felé vezető munkákkal. Nagyon jó. For those of you who are saying Steven needs an assistant, there's a position up. There is. Oh my God. Ja, van egy álláshirdetés arra, hogy asszisztens keressenek neki. For those of you out there who fancy yourselves an executive assistant that has intimate knowledge of game design, of RPG references, understanding pipelines and processes in this industry, meg az iparág működésében, a kommunikációban. Szia, Anti! Képes hosszú és nagyon hosszú meetingeket, meg feljegyezni dolgokat. Steven shows up to his meetings on time. Make sure I don't get triple booked for my meetings. Ticáképpen meg van a budjam. Tehát ha mindezt valaki képes megcsinálni, akkor jelentkezhet asszisztensnek mellé. People were like, why can't you have Margaret do it? Homies, I already have enough departments to cover. Can't be Steven's assistants. Hát nem mindig. Mikor alszanak, akkor nincsenek. Valaki azt hitt, hogy Asmongold legyen az asszisztense. Biztos. Just kidding. All right. Anything else you want to mention on the studio side?
No, that was interesting. Plugging the executive assistant position on the live stream. We'll see how that works. Az érdekes volt benyomni az asszisztensi állás lehetőséget, majd meglátjuk, hogy ez jó ötlet volt, hogy na látod, hát oda ők is alsznak, akkor nyugi van. But of course, everyone's very excited. It's big morale boost to see everybody in the office and to kind of celebrate. Erősít a morált, hogy mindenki ott van az irodában, ott közösen dolgoznak. Jó visszanézni, hogy wow, mennyit elértünk már. Itt a nagyon mosakszik. Internal cut of some footage that we have of the studio from like back in 2017 to today. It was Láttak egy belsős videót, hogy milyen volt a stúdió 2017-től mostanáig. After I saw that, because they kind of did it as a little bit of surprise. I had no insight to it until like literally yesterday, the day. Ilyen meglepetés videó. And I told him I am often impressed, but rarely surprised. And I was definitely surprised. Meglepődött rajta. He was so proud of that. He's been working really hard. Honestly, everybody has, but he definitely filled up many cups of tears from people, especially those of us who have been here for so long too. I think it's crazy seeing our journey, and it's not even over yet. Yeah. So let's move on to environment and talk about all the amazing things they've been up to. Do you kind of want to do it just first, and then we'll show footage, or just show the footage while you talk about what you're doing? Lesz videó. Yeah, that's a great idea. Let's do that. All right, so this first video here that we're going to show is of the Riverland flora and desert rocks. Riverlandes növényzet, meg a sivatagi sziklák. Hát ez egy erdő. A folyóvidékes erdő, nagyjából. Hát valami jól néz ki, tényleg egy erdő. Az Alpha 2-ben főleg erdők lesznek, a folyóvidék, meg a sivatag. Meg pár más hely, de főleg ezek lesznek. Kicsit vacak a videó felbontása, de azért látni. What you're seeing here does not include active resource spawners yet. Itt nincsenek még benne az erőforrások, tehát ilyen kibányászható, meg felszedhető tud. Ugye ez az alapvető növényzet, ami lesz az erdőkben. Sivatagi növényzet. Ahol egybepakoltak kaktuszokat, meg pálmákat így, és négy rakásra, meg sziklákat. Mini oázis, vagy nem tudom. Kaktuszok. Ott van, tessék, fúj a szél és fúj a homokot, szóval megvan, meg mozognak a pálmák. Teljesen jó. Sivatagi sziklák, meg pálmák, meg kis izék, virágok. Many times in the games that probably we've played, the least interesting biome type tends to be a desert. And it's been always fun as I've experienced in the MMOs I've played. Medve kaktusz. What is how do they spruce up a desert? And one of the interesting things you're going to see in Alpha 2 is how the desert also adheres to seasons and has weather. Ugye az Alpha 2-ben azt is látni fogjuk, hogy hogyan változik a sivatag az évszakok változásával. Lehet, hogy mit tudom én, télen lesznek olyan lények, amik ugye alapvetően nincsenek ott máskor. De a sivatagban. Ezek a gömbkaktuszok kicsit egy kaptafára készültek, nem? Olyan, nincsenek jól elhelyezve, vagy nem tudom, olyan fura egy kicsit. Tudod, lennének csak így vigyeztve. Egyforma. Meg ugye vannak ezek az effektek, hogy fúj a homokot a szél, meg amit mondottak. Ugye, szerinte a grafika nem teszi jóvá a játékot, hanem a játék rendszerei teszik jóvá a játékot,
De a jó látvány az sokkal élvezetesebbé teszi a játékrendszereket. Lehet remek játékot csinálni, ami nagyon gyatra grafikával. De hogyha van egy remek játékod, és nagyon beleélhető, meg szép látványt is nyújtasz mellé, akkor aztán végképp teljesen. Nagyon tehetséges grafikusaik vannak nyilván. Azt látjuk. Meg eddig is láttuk. Nagy kreatív szabadságot kapnak, szóval. And that is I think something that is going to be wholly unique in Ashes of Creation that you guys are going to get to experience. Yeah, and it's one of those things where you just kind of have to realize too that art is being made parallel to those systems. So a lot of people are like, why are you focusing on art? Because art we can show, right? A lot of the és ugye nem az van, hogy a grafikával foglalkoznak, hanem ez ugye párhuzamosan folyik a játékrendszereknek a megtervezésével, megcsinálásával. Hát nyilván a grafikus nem fog programozni mondjuk harcot, szóval na. A grafikus azzal foglalkozik, ami a dolga. Akármit csinál a többi közben. És attól még a többi csinálja a dolgát, hogy a grafikus foglalkozik a grafikával. Ugye leadnak nekik ilyen igényeket, különböző dolgok. Meg variációk, animációk. There's a lot of requests that get serviced by our art teams which stem from desires about the world. Együtt is működnek a többi csapattal, meg nyilván dolgoznak a látványon is. Ugye van, aki azt mondja, hogy persze, mert csak ilyen izéket adnak ki, azt nem dolgoznak semmit, csak látványterveket csinálnak. Hát nem. A grafikus nem fog programozni, csak mondom. So we will move on to character art if you're ready for that. Karakter. Yeah, absolutely. Grafika. Na. Jaj, ez a... Jade sigil. Ez melyiknek volt a... Was this Jan? Yeah, this was... Oh, I'm not sure which one this one... This was ez abban a csomagban volt, amiben a szamurájos páncél, nem? Jan's, yeah. Looks very good. Vagy nem, szerintem. Jó kis izé. I designed like a long while ago, so it's cool to see it in a 3D model. Már a modellje. I was inspired by like WWE belts, but I was like, make it Renkai. Ja, a Renkájoknak. Jó kis szamurájos beütés. Szivájkoz. Ugye ez a szamurájos csomagban volt? Which goes by Jan as well. Ez meg a izé kosztüm a nikuás csomagból, az a halász kosztüm. Az sem most volt az a csomag, de ja. Szia, Michael. Somebody got the Pathfinder reference. Buttercup Clover. Nice job. Good job, Ott van a hátán a hal, ott van két hal a hátán. Oh, by the way, did you know, Stephen, last month they got a bingo. El vannak asztalt, és szegény alak úgy lógnak. Because you know they do like the community bingo sheet. Fellódna a ruhája hallal. De milyen büdös az már? Nincsen halászhálója. Tele van. Nem tudom, legalább 10 hal lóg rajta. Jól. De jól néz ki egyébként. Love it. Looks very good. I like that hat. Niküa. It's perfectly made for hot summer days out on the tökéletes forró nyári napokra a trópusokon. Biztos, hogy bűzlánk azok a halak. Oh my gosh, that's not a bad idea. Although it has holes in it, it looks like. I don't know. It's more like a pasta strainer, it looks like. Pasta strainer. Your fish strainer. And then we're gonna move in. I know your favorite thing, you guys. Some mounts, but I promise you these are cool. Mountok? This one is the garden. Ooh. So pretty. Ooh.
Look at that guy. Ezen gondolkodtam, hogy megvegyem, de nem vettem meg. De milyen jól néz ki. Just walking around in the forest. Így mászkál az erdőben, tök jól néz ki. Hol ülsz? De a virág mögé ülsz fel, nem? Ja, azt hiszem. I don't have the animation. Yeah, the footage Hányos pofija van így? Hogyan mászol fel rá? Mondjuk az egy érdekes kérdés, hogy hogyan szállsz fel rá. Yeah, looks cool. Madár mount. Nem mondom, hogy kakadú. Nem az. De mérgesen nézem a madárka. Jó a kis taraja. It's like the cape on the character and the hat on the character. And we have shown that there may be cases where certain mounts will interact with seasons. Ugye vannak olyan mountok, amik változnak az éjszakok változásával, na ez tuti olyan lesz. Ez tuti olyan lesz. Nyilván. Mint a teknős. Repülni nem tud, kis csökevényes szárnya van. Utómadár. Yeah, your mount will walk alongside you if you don't want to ride on top of it. Ja, hogyha nem szállsz fel, akkor a mount az mellettünk fog menni. This set. Tök jól néznek ki a tollak. This is a Jinsei creation, yeah. Ez a Jinsei, ez nagyon ügyes. Tök jó dolgokat csinál. Azt mondja, nagyon jó a szín összeállítás. Hát, ja. Yeah, olyan, mint egy so fácán. the inspiration for this one, I was designing it a while ago, was like well, obviously first you, because you're ducks. So I wanted to make like a little ode to that. Kicsit kacsaszerű. Homage to your ducks. Kicsit fácánszerű. And then the other thing, we have one of those already. Oh, okay, perfect. It has like multiple wings too, which you know is probably animation's favorite thing for me. They're like, Margaret, stop making so many wings. But this is like a Chinese duck, which is really cool. Kínai kacsa. There's pekingi actually kacsa. ducks that exist like this. Hogy hívják With ezt? beautiful colors. Obviously ours is És a little amúgy... different take on it, but inspired by. Yeah, For I sure. do love Peking duck. It's one of my favorite dishes. Don't eat him. Azt mondja, szívesen szeretem It's a your mount. pekingi kacsát, az egyik kedvenc ételem. Found Okay. him in the wild? I mean, you're probably as big as his like leg. Good luck trying to eat him. He's gonna eat you. Oh, it's so good. But I like Biztos, the hogy traditional a Peking solyon duck vitt el that's azokat a kis flat kacsákat. pancake. Azt mondja, hogy ez a madár kb. Akkora, mint a lába, szóval sok sikert ahhoz, hogy megegye. Yeah. You don't like the I little, don't- the I don't soft like buns? the bun one. No. Interesting. I'm sorry. I'm not trying to eat this mouse. But Ooh. Next up, we have some creatures. The first is a concept piece for one of the minotaurs. We have the Minotaurus. minotaurs are looking so Ooh. sick. Ez you nagyon guys. durva. you guys are going to see these minotaurs in action next month, actually. Little Következő league- hónapban no, látjuk teaser. ezt majd akció A little közben. teaser. Hoho. Sorry, you're Hoho. gonna see these guys in game and combating a ranger. A Rangerrel fog harcolni. Hoho. They are so cool. The Jó lesz a community jövő is havi like, stream. new race. Úgy érzem. By the way, this is just one class of Ez csak the egy. Yes. of the minotaur Egy klassz a foes. minotauruszok közül. Minotaur almost are like a player character. Ja, ez ilyen sámánnak néz ki. Na, de mondjuk, nem tudom, sámán, harcos, nem tudom. You will be facing. Yeah, they're De pretty több sick. You have the one több on the, klassz lesz a minotaurusoknál. Tehát az elfeknél is több klassz van nyilván. This was the only one I was given. De ez olyan tényleg olyan sámános, nem? That character artist. Are we able to do it live? I need to Yeah, show if you send that it to one. me, I will put it live. All right, let me Sorry. grab it real quick. Valamit I'm elküld so neki. sorry, chat. I just feel like you have got to see It's this pretty guy. cool. It's Látnunk kell. pretty cool. Oh, just Kell látnunk, wait. mutasd. Just wait. Hold on. I'm sending it right now directly Elküldje a to csajnak. Slack. Stand by. I will snag it and És akkor berakja a streambe. Here we go. And message. Sámán dob csenget. Ja, tényleg nem pajzs, tényleg igazad van, sámán dob. Bár van rajta egy ilyen kis szarv, vagy kettő szarv. I know, but Steven does have veto power. Minotaurus sámán, jól néz ki. Wait it. Okay, there you go. There you go. Okay. Elküld a csajnak. Akármi is az.
Csaj berakja a streambe, azt mindjárt meglátjuk. Azt mondja, nagyon durva, vagy nagyon jó. Lehet, hogy valami boss, lehet, hogy különböző fázisai lesznek, amikor leszáll a mountjáról, és gyalogharcol. Ez egy másik minotaurusz, egy ilyen vaddisznó lovag való harcos. Ez a minotaurusz lovasság. Ne húzd el. Durva. Minotaurusz lovasság. Egy vaddisznó lovagon. Vagy vaddisznógol. Can you zoom in on it a little bit? Just zoom in on the detail. Yeah. Lehet, hogy ez a boss. And you guys have seen how close our modelers are extraordinarily talented. Ja, igen, ez a vezetőjük a minotauruszoknak. Bring to life concepts very close. Tetoválások vannak a hátán. What the concept originally is. Durva. Just wait until you get to face this. Do you want me to zoom on him or the hog? Yeah, zoom in on him. Biztos majd külön is meg kell. Biztos az egy harci vaddisznó, szóval ha boss fight lesz, tudja, hogy a vaddisznóval is meg kell küzdeni, az lesz az adja. Vagy a mini boss, vagy valami. Minotaurus emberdisznó. Azt, mi van a hátán, nyilai is vannak, meg láncsa. Meg az a buzogány a kezében van, itt minden. Azok láncsák. Dárda, bármi. Hát keménynek néz ki. Ja, nagyon durva. Biztos megsámánogolta. Aztán ráerősített egy kis mágiával, vagy ilyesmi. Az is lehet. Ja, tényleg hasonlítanak itt azokhoz a kristályokhoz. Meg itt az álla alatt is olyan kristályok vannak, mint a korrupted területeken, igazad van. And the teeth. Oh my God, yes, I need to show that. Jeremy, send it to me. Jeremy, send it. Find it and send it. What is he még valami. There's one more. There's one more. Van még valami. I want to see if the chat can actually find in this next image a detail. Megtalálom kell valami részletet a következő képen, ami a testén van. Ez még egy kép. Okay. And there's one specific thing about that detail that you guys, I want to see if you can find, okay? És van egy speciális részlet rajta. If they can first in chat to find the very specific cool detail on it. Jeremy's like right now rushing to find it, I'm sure. Jeremy, send me it. Átküldik a Stevennek, a Steven átküld a csajnak. Jó. Éreztem. Hold on. De ezek tényleg a kis tájok. All right. As soon as you send it to me, Jeremy, I will showcase. Vagy a csajnak küldje, mindegy. All right. Next one is we have the snake creature. This is not fully done, but we like to show you guys kind of like the different phases. Kígyóember. Kígyó, akármi. You can see the process. This guy is in a T-pose, and what that means is both from his arms that you see extended, but more importantly, the tail. The tail's also T-posed. So when this guy moves around, he's going to be in a more interesting stance. Hát amikor mozog, akkor ugye mozog a farka. Több variánsa lesz, ami különböző típusokat jelent. Mamba, kobra, egy ilyen csörgőkígyószerű. De nagyon jól néz ki egyébként. Csoda, hátsó pikkelyei vannak, úristen. Ja, van ez. Ja, várjál. Ezen kéne látnunk a izét, vagy nem? Ez még nem az a kép. Nem ezen kéne látnunk a részletet, hanem majd, amit átküldenek azon. És a színes változatot keresi, vagy... Hát, nagyon jól néz ki egyébként. Ezek egy specifikus dungeonben laknak. Ja, kígyós insta. Lesz kígyós insta. Ennyi. What do they say about plants? No plant survives. My plants survive, Steve. The first shot or something. The first battle. Contact with the enemy. No plant survives contact with the enemy. Right? Not saying our community's the enemy. No.
Durva részletek vannak ezen is megint. He sent me a bunch, so I don't know if you want me to share all of these or okay, just this one. Egyet akar megmutatni. Okay, the Lord Hunter one. Yeah, Lord Hunter. Yep. Okay. Lord Hunter. Okay, now what you're looking for is on the Lord. Rajta lesz valami, amit keresnünk kell. You're looking for on the Lord. And if you want, do you want me to zoom in on him so he's like a little bigger? Nem ezen, nem a következő képben. All right. It's a trophy. It is a Egy trophy. trófea. Guessed it's a trophy. Úristen! What you're looking for is a trophy that the Lord has. Egy trófeát kell keresni. What is that trophy? Valahol a testén. There's something that gives it away. Egy szandál. Someone called it talentless. He said Dunir. The talentless said it. He found a Dunir skull. And what tényleg, hát ez egy szakállas. The beard is meg ez attached is. to the skull. Mind a kettő, nem? Mert ezen is van szakál, meg ezen is van ilyen kettőbe font. Kettőbe font szakál. Több sisak a lábán. Ja, ott igen, ott is van. Tehát ennek is van szakála, ennek a koponyának, itt vannak benne ilyen fémizék, meg ennek is van szakála, ez ilyen kettőbe font. Nem szeretik a minotauruszok a törpéket. Hihi. This is the content you guys came for. Szóval ekkora egy törpe feje a minotauruszhoz képest. Most a koponyája. Alright, next up we've got durva. A cyclops. Kyklops. And you can see the scale of the person on the bottom. Now this, my friend, hát ez nem pici. Ekkora egy ember. Ekkora ez a Kyklops. Hát, ja, nem viszi a fát a hátán. Ez egy raid. Nyilván. Ez egyik első boss, amivel találkozunk majd a játékban. Tök jó taktikái vannak, azt mondja. Mászkál a folyóvidéken, tehát nincs egy területre kötve, hanem mászkál. Mondjuk elég, akkor elég könnyű észrevenni, gondolom. Látod a távolban egy óriás mászkál. De a Kyklops szerintem is egy személy, és ennek két szeme van, nem? De azt mondta, hogy Cyclops. Hát, nem tudom. Ez két személy. A Kyklops. Ez inkább valami óriás. Szóval csak így látni fogod, hogy távolban mászkál egy óriás figura. Hát mondjuk elég feltűnő lesz szerintem. Ja, ezzel fog lecsapni. Aztán röpülünk, mint a Skyrimban, amikor az óriás lecsap. De durva, szép nagy lesz. Ez úgy mondom, akkor valami world boss lesz. Jó esélye. Minotauruszok? Micsoda van? Egy törpe csonti van a pajzsára kötözve. Páncélban. Lol. Tényleg nem szeretik a törpéket. Fogta a törpét, rákötözte a pajzsára, egy páncélostól, aztán hol? Durva. Nem szeretik a törpéket. Ami? Ami? Ja, krumpli Peti, nagyon cuki egyébként. Cukibb, mint ami volt a konceptáltan, ott egy kicsit gonoszabb feje volt, itt meg ilyen kis gülőszemű cuki. Aranyos, nem vettem meg. Nem lesz krumpli emberem. Cuki. Krumpli popója van. Aranyos. Biztos, hogy fut így billeg. He just has like a one lump. This is a thick potato. This is a pretty thick potato. And from there, from creatures, we're going to move into some of the race stuff. So you all did see the empyrean for the first time. Fajok, ugye elmúltkor láttuk az empyrean elfeket. Here is our lovely lady. Ez egy másik. This is the first time for the actual new empyrean modell. Model that people They've seen the concept, which was ez a konceptárt, ugye? Ez meg a modell. A bőre nem olyan, mint a konceptárton.
Nem mérges, hanem határozott. A bőre jobban néz ki a konceptárton, de... If I look angry, it's just because I'm focused. Nem teljesen olyan, mint a konceptárt nyilván. A haj az jó. Hát nyilván nem ugyanaz a két karakter. Az egyértelmű. A szeme is máshogy áll, a szája is más, az óra is más, szóval ez gyakorlatilag csak annyi, hogy mind a kettő empyrean. De a haja az nagyon jó. Konceptárt jobban tetszik. Militaristic, no, aggressive form of negotiation. Everything, so much in life is perspective. And you just got to look at it from her perspective. All right. I can see it. I got you. That's one way to Somebody spin said it. a resting elf face. Oh my God. The resting elf face. She's I got like a great resting elf face. A ref. Next up, the Nakuyan. So we've made some changes to them a bit. Kicsit változtattak rajtuk. The races, Stephen has kind of taken a little bit of a direction change, so ugye ezek a Hawaii... Ó, hát ez nem csak egy kicsi változtatás, hanem elég nagy. Most már nem olyanok, mint a hobbitok. Jól néznek ki. Az anyja. Hát most már törpéknek néznek ki, nem hobbitoknak. Durva. Jobban néznek ki szerintem most, mint amikor kinéztek, az olyan hobbitos volt. Törzsi törpé. Tök jó. Tudja, azt csinálta, mint aki a lekeket, meg a pályájukat, meg a másik elfek. Tök jó. Ja, látszik a polinéziai hatás, meg a hasonló. Ez tetszik. Sokkal jobb, mint volt szerintem. I appreciate it. The Filipino part of me is like, yeah, that nose, that's very like Islander nose. Azt mondja, az óra az teljesen olyan, mint az ilyen filipino, meg polinéz óra. Yeah, so these are the males. We won't be showing the females this time, but a haja van. We are going to show a race that we haven't really shown. Mutatnak egy olyan fajt is, ami régóta nem nagyon mutattak. Vaelune. The vaelune. Igen. This will be both male and female. So here we go. Férfinő. Vaelune férfinő. Hát ezek sokkal ilyen közel-keletibbek lettek. De durva. Tök jó. Tök szupi. The vaelune have an interesting lineage. Vaelune-nak érdekes örökségük van. The vaelune step through the portal. Some portions of their body begin to exhibit this almost és amikor a vaelune-nak átlépnek a portálon, akkor ez az örökségük ez így megjelenik. Egy kicsit, mintha egy kicsit ilyen savmarta lenne a bőrük. Valami génhatás módból, ami ugye megkülönbözteti őket a kélár emberektől. Hát ez egy még jó kis lorcuc volt, akkor kélároknak a hátterében van valami érdekes. Nagyon jól néznek ki. Hey! És bogarantyú. Volt egy ilyen mount múltkor. These are a bunch of fetal combat animals. I like when he harci animáció. Ilyen ott a háttérben a kocsi parkoló, vagy nem tudom mi. Ezek ilyen harci animációk a magának. We might swap off the type of horns and the design of those horns. There's going to be palette changes and designs on the wings that will be variant options. And you will see more ornate versions of these types of creatures as you move through the realms of Vera. You know, this is all kind of how we build up some of these creatures so that they're multi-purpose from content perspective.
as you progress within the world, right? And we're all familiar with that in a lot of the MMOs that we played. Oh, look at it fell on its back. That's so sad. Yeah, so he gets back up. He's fine. Yeah, biztos lesznek majd ilyen harci bogarak. The size of a Volkswagen bug. Some of them can be. Some of them can be. Not all of them are, but some can be. Lesznek ilyen kocsi méretű bogarak is. Oh my gosh, we saw how scary like a swarm of butterflies just can be because they were doing some like visual effects showcases, and it was pretty horrifying when there's a lot of little tiny things coming your way. Yes. And then have you ever I don't know if you ever lived like in the Midwest or in the South at all. Did you oh yeah, I lived in Alabama. Oh, that's right. Okay. So during the summers, did you ever have those June bugs that would like fly in and they would land on you? And when they gripped you, they would like literally almost tear your skin off if you tried to flick them off of you. No. Szóval vannak olyan bogarak, hogy rád száll, és akkor így el akarod legalább venni, és semmit leszedni a bőrödet. Ilyen... nem tudom, valami amerikai bogár, nem tudom. Azt mondja, a chatten volt valakinek ilyen. Ja, azt mondja, ő csak elfutott, hogyha ilyen nagy valami repkedett a környéken. Ja, hogy ilyen izé lába volt. Sometimes you just play with them, right? So actually, sometimes in Midwest, you'll see trees with like these little sacks that collect the June bugs. They like have like, yeah, and they like, it's really sad actually. But this guy's feet, they remind me of a June bug. A little bit. Oh wait, didn't mean to show that. We're not going to show that. Sorry, whoops. Okay. What are we not showing? Nope, nothing. Azt nem akartam megmutatni. Nem tudom, mi volt az. On from there. Was it the toes? No. Oh, they saw nothing. Nothing happened. Nem láttatok semmit. You literally just scratched probably a lot of different people's foot fetishes in the chat. Milyen láb? Kinek a lába volt az? You can give Backnar a shout out for that one because he just sent that to me and I was like, all right, I'll see what I can do. So from there we have some really cool design stuff, and this is gonna get meaty. So get your pens out, get your piece of paper out. What am I doing? No, not you. Design update. For the stuff you're about to tell them about the design updates. That's right. No. Right. So you want to preface the first part here of all the amazing stuff they've been working on. What are we showing first? Let's start with the world map. Yeah, let's start. I think that's the best way to start because it kind of sets the precedent for everything else. Új térkép. Új alfa 2 térkép. Vagyis hát az új térkép, az egész térkép? Nem tudom, mindjárt kiderül. We're a little wacky today. What I would like to say before I know, you know what? It's the end. Egy kicsit ilyen ad hoc stream. Yeah, I think hosszú hetük volt. This is what happens when the week is long. You can even hear it in my voice. I've been talking so much that my voice is like raspy. Yeah, I told someone else, I was like, I don't want to talk for... Még a hangján is hallani, hogy túl sokat beszélt, hogy be van rekedve. Hosszú hetük volt. Na nézzük, térkép. Ugye láttuk már a térképet korábban, a világtérképet. Igen. És pár napja mondta, hogy átalakították eléggé jelentősen. Főleg néhány dolog érdekében. Nem, világtérkép lesz. Ja, készülnek az Alpha 2-re. Coming to Norland moments. Where we've had to talk about as these large POIs. Beszélniük kellett arról, hogy ezek az elhelyezések meg területek, meg node helyszínek, meg utak, meg ami már így megvan egy zónában, hogy fér el. Ugye ki kell számolniuk nagyjából, vagy megbecsülniük. Ahogy így kezdik így érezni, hogy mi, mekkora, meg
This is your theme for this month. Hasonlók nyilván jobban meg lehet tervezni, hogy mi hol fél el. Hát változtatniuk kellett. There's nothing more important than being in the engine, building those things and feeling those things out, right? And our level design team, a pályaszerkesztők, Jason and Ben and Chris on the node side, Bucky, like helping meg a node készítők. In building Alpha 2 and prepping for Alpha 2, we've been defining that density, that content. Meghatározták a tartalom sűrűségét a világban. Magyarul, hogy milyen sűrűn futsz bele valamibe, amikor mászkálsz. És ugye ehhez át kell alakítani a térképet. Tehát nyilván az se jó, hogyha mész fél órán keresztül és semmi, meg az se jó, hogyha mész, 2 lépsz és van 8 város egymás egyén hátán. Az se jó. The purpose of it becoming bigger is, as I said, to make sure that density isn't overwhelming. Tehát nem lehet túl sűrűn egymás mellett minden, meg nem lehet túl ritkán egymástól minden túl messze. Az se jó. Akkor az van, hogy üres a világ. Tehát jó meg határozni, hogy mi hol van. Nyilván. We wanted to expand that because a large portion of the game is a sandbox element, right? Ugye a játék nagy része a sandboxos. That sandbox element. So, what you're about to see is és amit most fogunk látni, abban beletartozik, abban még kontinensek is változtak, a formájuk, meg az irányuk. Lesz 2 nagy új sziget, as we've been doing the naval play. So now, with that being said, we shall show you térkép? The new world map. Az új világtérkép. In all its azért emlékeztet a régire. Aha, Peligóra, Szujoma, az a 2 nagy sziget. Egy több ilyen, több a tenger, több a víz. Kél a Riverland, aha. Itt lesz az Alpha 2, tuti fix valahol. Mert Riverland, sivatag, Rosgrave Fells. Ezek a hegyek. Törpék. Drakad, bor. Szent Skull Desert. And these islands that are facilitating specific types of intercontinental trade gameplay. And they support the relevance of these caravans moving across the landmass to locations that will now incorporate these harbor areas, which aren't identified on the map here. We didn't want to share that ahead of time, of course. Aha. Tehát ugye figyelme vetik azt is, hogy a karavánok merre mozognak, meg hogy eljussanak ide-oda-amoda, kikötőkhöz, hogy a tengerekhez is, hogy a tengerek kereskedelem is fontos lesz. Vannagar, Elirium. 2 nagy kontinens van, meg mondjuk 4 nagy sziget. 2 nagyobb, 2 kisebb. 3 kisebb. 4. If we talk about the surface area of the land compared to that of the ocean, let me bring up my handy. Tehát megnövelték az óceánnak a területét, az biztos. Little spreadsheet that I had with that stuff there. Okay, here we go. When we talk about the size of the world land area. Ez meg mekkora hegyvidék, úristen. And lakes are roughly 750 square kilometers of space. So much. And on land, you have about 450 to 480 square kilometers of land play. Szóval 480 négyzetkilométer a szárazföld, és 750 a tenger. Tehát azért sokkal több a tenger. And those 2 major islands that are on each of the ends. And by the way, those islands are a throwback to, we added those as a throwback to part of what happens in the story. From the 2 szigetnek szerepe van a sztoriban is. Some decade plus ago.
Igen. The original map of this was from your campaign. I know. We had a lot of that stuff. Hát ez így tök jó. Now, when we talk about the underrealm, which I know is a lot of És a föld alatti rész? The underrealm. A 100 négyzetkilométer az az alfagy volt, vagy még annyi sem volt, nem tudom. Underrealm territory that are available around areas of choke point in the world map that are above ground, which are provided for caravan transit across the world. So those caravans, as they're approaching these choke points on land, they will have alternate route options to go down into the underrealm. Tehát, egy karaván halad, úgy, és elér egy ilyen egy csomópontos részt, akkor lesz a lehetőség arra, hogy lemenjen a föld alá. De annak az underrealm térképet most nem mutatják. Tehát, hogy nem, az underrealm az nem olyan lesz, hogy egybefüggő, hanem ilyen darabokban. Nyilván ennyi vízzel, meg minden nem is lehet egybefüggő. Movement speed and the distance traveled between nodes and what. Tehát a nódok közti távolság, meg a mozgási sebesség, az is fontos lesz, nyilván. Tehát mennyi időbe telik át jutni egy metropoliszon például? 2 perc, 50 másodperc egy metropoliszból átfutni a egyik végéből a másikba. Ja, igen, hát igen, gondolom, csak nagyobb. Tehát 2 perc, 50 másodperc egy metropoliszon átfutni egyik végéből a másikba. Ha egyik nódból a másikba akarsz átmenni, nem azt jelenti, hogy felépített nódtól a felépített nódba. Hát, hogy nem is aktív a nód. Mount nélkül, csak futva. 5 perc. Tehát cirka 5 percre vannak egymástól a nódhelyek. Tehát mounton meg 3,5 perc. Az egyik nód középpontjától a másik nód helyig. Aha. Hogyha a térkép tetejétől az aljára akarnál eljutni, az 50 perc. Hát nagy lesz. The world changes as the node states develop or progress. Metropolis a nód. A kisebb nód az 1,5 perc kb. Metropolis az a legnagyobb nód. Abból csak lesz 6 összesen az egész térképen. Tehát a szerver indulásakor teljesen más érzése lesz az utazásnak, mint később. És ugye a másik meg az, hogy a nód, az 5 percre a nód, az nem azt jelenti, hogy a 5 percre van a 5 percre van a következő élő nód, hanem egy nód hely, ahova lehet nód. Tehát az nem lesz, nyilván, mert kiüti. Tehát például a Metropolis kiüt egy csomó másik nódot környékén, szóval csak a nód lehetséges hely között van 5 perc. There you go. I got you. Thank you. 75 perc. Gyalog. A tetejéről az aljáig 75 perc, mounton meg 50 perc. A freeholdok a nódok környékén lesznek. Egy zónában. Vagy egy bizonyos távolságban. And they do the raid call out to their guild. Everyone open your portals and come here within a split second. And we're going to just, mob this group. No, well, instead, that opportunity doesn't exist. If you want to provoke or to gank, an operation of another guild, you need to have foreknowledge. You need to prepare. Hogyha valakit meg akarsz támadni, akkor meg kell deríteni a terepet, és ugye tudnod kell, hogy mi mennyi ideig tart, meg 5 percben nód esetén nem sok hely van a fél. De ezt mondom, hogy 5 percre csak a nód lehetséges hely van.
Tehát az azt jelenti, hogy van egy nódod, mondjuk mit tudom, hányas 5-ös szintű, akkor 5 percre tőle ott van egy lehetséges nódhely, de az nem biztos, hogy létezik, érted? Sőt, jó eséllyel nem létezik. De ott a hely, ott egy lehetséges hely 5 percre. Tehát lehet, hogy elindulsz a nódból, akkor csak 4 óra múlva találkozol egy következő nóddal, mert úgy vannak, úgy kiütötték egymást, érted? Tehát nem azt jelenti, hogy 5 percenként lesz egy nód, mert nem lesz, mert ugye nem minden nód aktiválódik, csak az, amelyikre mennek a fejlesztések, vagyis hát az XP, és ugye kiütik egymást. Tehát, hogyha bármit tervezel, ugye tudni kell, hogy mi még messze van, meg mennyi időbe telik oda jutni. Hát az utazás az nem haszontalan, meg értelmetlen. Meg ugye lesznek izgalmas dolgok útközben. Tehát ha utazol, akkor nem unatkozni fogsz útközben, mert mikor érünk már oda törpapa, meg hasonlók, hanem lesznek dolgok, amik történnek útközben. The other part of that is people are asking, I know we've answered this question before, but for those of them who are newer here, they're asking if the world is flat or if it is kérdezték, hogy lapos-e a világ, vagy nem. And what that means is you can't walk off the west side of the map and enter in on the east side of the map. Right? That is another important aspect of it. Tehát nem lehet azt megcsinálni, hogy kimész a nyugati részén és bejössz a keleti részen. De egyébként nem lapos. So in this segment we also wanted to kind of talk about how the players will interact between PvP and the open seas, and I don't know if you want to go into a little bit more detail about that or not. Good call. Thank you. No problem. All right. PvP a tengeren. Another important change that has occurred is the open seas is now an automatic flagged location. A tengeren, a nyílt tengeren most automatikusan PvP flag. 30 000 lehetséges, abból nem, 130 valamennyi lehetséges nódhely volt a légi térképen, és abból ugye aktiválódhat bizonyos számú, ahogy kiütik egymást attól függően. Tehát alapvetően nem olyan durva szám, alapvetően sem. Szóval, ha kimész a tengerre, az automatikus PvP zóna. Mint az Arcade-ben. Ott nem volt szerintem, ott is az volt. Jól emlékszem. Tehát tudni kell, hogy ki jár a környékeden, ki támad meg, kivel lépjek szövetségre, hogy tudunk olyan rajókat csinálni, amik megvédik egymást. Tehát így, ez így boostolja a politikai kapcsolatokat. It's important to note that you're prepared. You need to be prepared. Tehát fel kell készülni minden dolognál. Tudd, hogy mi van ott, ahova mész, meg kik vannak ott, mennyi időbe telik, milyen messze van. Felderítóknak jó dolgok lesz. Chat örül. We need to take those yays and we need to go on Reddit, we need to go on our forums. And we need to talk about this mechanical change. Tehát ez majd megjelenik a fórumon, aztán lehet véleményezni. This type of change creates a very compelling type of gameplay. Mondja, ez nagyon izgalmas játékmenetet generál. Nyilván vannak, akiknek nem tetszik ez a csak a PvP, de most is elmondta, és már ugye többször is elmondta, hogy a játékot nem mindenkinek szánják. Hát, aki nem szereti a PvP-t, annak ez tehát nem ez lesz a játéka. Jó esélye. Gotta work for it. Rethink that approach, right? We want to encourage. Az egy macska formájú tó, és egy labda van a kezében, lábán. Tuti. Olyan, mint egy macska egy ilyen gombolyaggal. Játszik itt a farka, ott a feje, ott a lába.
The biggest moments that I remember from MMOs have always been the ones that we, you know, it was a trial and tribulation for, like the big raid boss, getting world forced on that, and how challenging it was. So for me, I love the challenge of those things. So we're excited sok lesz a kihívás a játékban. Think on that front. Definitely tell us, leave us your feedback, all the goodness. Ott a cica, két füle, pofia, ez a labda, vagy ilyen gombolya. Nem olyan. You are notified of that. You are warned ahead of time. There's a countdown when approaching. We interpolate the, you know, distance, travel, and speed you're moving, and you get to see, I'm entering open waters. And when you do, you have this big trophy call out on screen that says, you know, you have entered the open sea. You know, territory frost, or, you know, whatever. Like it is. 100, mondjuk legyen 100 nód, abból bármelyik kialakulhat, de ahogy fejlődik egy nód, úgy visszanyomja a körülötte lévőket. Tehát olyan nem lesz, hogy két nód egymás mellett metropolis lesz. Ha lesz egy metropolis, akkor attól jóval messzebb lehet csak még egy metropolis, mert kiüti a többit abból a szintből. Ugyanígy az alatta lévő szinten, hogyha Metropolis mellett lesz egy, mondjuk mit tudom én, 7-es a Metropolis, vagy 6-os, akkor az 5-ös város mellette az kiüti a többi, tehát nem lesz még egy 5-ös város, vagy csak messzebb. Érted? Valószínűleg a legtöbb nód az ilyen kis picike lesz, ilyen falu, ilyenek. Zones of interest around them and incorporate them into a vassal-like structure. There's specific relationships that occur between parent and vassal. Lots of benefits, right? It is not a bad thing to be vassal. It is a good thing. Azt mondja, nem rossz dolog, hogyha alattvalói státuszban van a nód. Mert ugye a központi nód az ellátja az alattvaló nódjait. Tehát előnyöket ad a vezető nód az alattvaló nódjainak. Ez most érted, nem alattvaló nód, hanem ami tartozik a hálózatához. Ugye a kisebbek körülötte. How many nodes? Thank you. So we have moved from Na, megváltozott a szám. Ja, 103 volt. Ó, most már csak 85. Nem 103 nód lehet, ahogy régebben, hanem csak 85. A kettőben azért azt akarják, hogy működjenek ezek a struktúrák. És to be more bountiful at a lesser node value. Meaning bringing down the node count so that we can increase the richness of each of those nodes more than what was at 3. Csökkentették a nódok lehetséges számát, és így fontosabbá válnak a nódok, tehát több tartalom lesz minden nódban. Na itt az alattvaló. Tehát ugye a 6-os az a Metropolis. Kérdés, hogy kevesebb házak lesznek, ha kevesebb ház lesz, vagy házhely lesz. Most véle mindegy, nem vagy lesz 6 Metropolis, vagy csupán 4-es szintű. Pont itt van ez a Metropolis. Metropolis alá tartozik 2 5-ös nód, azok alá tartozik egy 4-es, 2 3-as, és a többi ki van ütve. A többi nem fejlődhet tovább. Tehát mondjuk egy Metropolis alá lesz 2 nagyobb város, 2 kisebb város, meg 4 mondjuk még kisebb város. Például. És akkor 4 nód hely ki van ütve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ja, az kb. 85. Ez a maximális. Egy Metropolis maximum 2 level 5-ös nódot irányíthat, amíg egy... Értem, nem. Rosszul mondtam, bocsánat. Tehát az 5-ös, a 6-os irányíthat 2 5-öset maximum. Az 5-ös irányíthat egy 4-est, meg
egy 3-as, illetve az 5-ös még irányíthat egy 3-asat is a 4-es mellett, a 3-asok még irányíthatnak 1-est, 2-est. Az X-ek az 1-es, 2-es. Tehát ez a maximum. Ez a maximum, ami lehet. We have a buffer zone of about 20 nodes that lives in a max server state. So if you had maximum 5 metropolises form in a world, you will have a number about 20 nodes that can live alongside those metropolis networks. And when or if a metropolis falls, that extra cushion of nodes around the 5 metropolis structures allows for the map to be redistricted in a way that is unique. Tehát, hogyha ugye mondjuk egy szerveren létrejön az 5 lehetséges ilyen maximális metropolis struktúra, és ezeken kívül még van így kb. 20 nód, ami fejlődhet, ami ezeken kívül van, és hogyha az egyik metropolis elbukik, akkor azok közül bármelyik felfejlődhet metropolisszá, ugyebár. Nem, szinte nem is nagyon alakulhat majd ki. Nem, van egy határ. Hát ugye ez a határ. Hát hiába van még egy, nem fog még egy lenni, mert csak egy lehet. Egy 2-es vagy egy 1-es. De éppen most mondta, hogy a maximum 5, most úgy tetszik, akkor már 5 metropolis lehet maximum, plusz a hálózata, és ezeken kívül még 20 nód fejlődhet, ami nem tartozik egyik hálózatba sem, és hogyha kiesik egy metropolis, akkor azok közül fejlődhet tovább valamelyik, hogy egy új metropolis hálózattá váljon. And by the way, I just want to showcase as we look at this vassal node network, we talked about a lot of benefits that get conferred down from the sovereign or the parent to the vassals. But what we didn't talk about was the benefits that the parents or sovereigns receive. And of course that lives in the realm of taxation. Ugye az alattvaló, tehát az 5-ös hatalas alatt lévő nódok kapnak mindenféle jóságot a 6-ostól, és a 6-os megkap adókat. It's very important to note that taxes are a 100% sink. They do not go into the hands of players. When something gets taxed, mayor doesn't have access. Az adók nem a játékosokhoz kerülnek, hanem a nódba. Tehát nem az van, hogy a polgármester megkapja a pénzt, és akkor Hawaii, Jani? If a node needs to start a construction project, if they need to hire defenses, mercenaries, if they need to improve the equipment of their guards, if they want to hanem a nódhoz kerül minden pénz. or buy orders, if they want to do a lot of stand up social organizations, all the things that nodes do. Tehát bármi, amit a nód csinál, az abból a pénzből működik. Tehát senki nem tud ahhoz hozzányúlni, hanem az a nódnál van. Tehát sem játékosok, sem klánok nem férnek ahhoz hozzá, hogy elvegyék maguknak a pénzt. Kiraboljuk a kincstárat. But one other thing is that as a vassal feeding the parent, when the vassal reaches its cap, it overflows experience up to the parent. Aha, tehát hogyha valamelyik alsóbb szinten lévő nód eléri a maximum szintjét, ami lehet, akkor a plusz XP, amit ott szereznek, az így átcsorog a felső szintűbe, a fölötte lévőbe. But in addition, the parent node also gets that taxation as well. Meg ugye az adók. And that's an important aspect. And then just to clarify, because you have mentioned that there's 5 metropoli as the maximum amount of max 5 metropolis lehet. You can have. Tehát 5-6-os szintű. Still for both the upper realm and under realm, or that is 5 across the world. Yes. 5 az egész világon, tehát felszín felett meg a felszín alatt összesen. All right. Metropola. Do you want to transition over into talking about one of the new system, which is like policies, which we haven't really talked a ton about? Új rendszer? Úristen, mennyi szöveg. Nagyon húzós. These are just some examples that I'm going to have in the background. Policies, node policies, Renkai honor bound. All node to node reputation changes are increased by 5. Ezek ilyen, gondolom, ilyen beállítható, hogy mondják ezt,
Killer industry. Beállítható... hogy mondják ezt magyarul? Igen, de nem úgy mondják a policy-t magyarul, hogy buff, hanem úgy mondják, hogy irányultság, vagy hasonló. Na, mindig. Lehet a Renkai Honorbánnál például minden repo 5%-kal nő. A Great Harvestnél minden gathering speed a nódon belül, nód zónáján belül 5%-a gyorsabb, tehát gyorsabban szedsz ki alapanyagokat, ha ilyen van. A Killer Industry-nál a node construction, meg az upgrade speed, az 10%-a gyorsabb. Tehát gyorsabban épülnek a nód épületei, meg gyorsabban fejlődnek. Az Asylumnál meg ha egy olyan nódból mész egy ilyen irányultságú nódba, akkor azonnal polgárjogot kapsz. Durva. Ez tök jó. Ez egy ilyen fontos stratégiai döntés a vezetőtől. And when you deploy a policy, it confers benefits to the citizens or to the area or to specific buildings or to the mayor or there's a lot of different előnyöket adnak a lakosoknak, vagy a területre. You have some policies that might be reflective of the culture that the node is representing, and you get access to those cultural policies. You have some policies that might become available because you've constructed a certain building type and now you've attracted a guild of NPCs that are weaponsmiths. You might have some policies that are social organizations represented. Ezek csak példák, és ezeknek a megjelenése, vagy választhatósága majd függ attól, hogy hogyan fejlődik a nód. Tehát milyen épületek épülnek, hasonló. Those are elements of how you make your home. Sorry, I see you. There's some questions in regards to if those policies affect just the metropolis or the city that you're in, or if they trickle down to the vassal nodes as well. Very good question. Yeah. Ezek az irányosok lemennek az alsóbb nódokra is, vagy nem? By being a vassal of a certain parent is access to a policy that your node might not normally have access to. Fele is mehet. In fact, you can also unlock an additional policy Ja nem, hát egy időbe telik, tehát nem tudom, látod, az alfaegyben is így volt, hogy megvolt összeszedték az alapanyagot, és akkor elkezdett, tehát úgy látszódott, hogy megvan az alapja, hogy felépült az alapja, meg a falak lassanként, és akkor ilyen... Nem volt olyan hosszú idő, de mint mondjuk, ha mint a Settlers-ben látszik, hogy hogyan épül fel a ház. Tehát nem az van, hogy megvan az alapanyag, és akkor puff, megjelenik az épület. Hát mondtunk, egy pár perc volt, max, nem volt olyan hosszú idő. Set up a policy for a vote within an hour's period of time. And citizens, you know, in that way they can sneak it through a bit. I might not have been on in that hour. Like I come back and there's been some executive action determined by the mayor. What the heck is going on here? This better be a good decision or we're going to vote your butt out next election cycle, right? Like these are elements that you get to incorporate. Yes, that would be a moment where the mayor might say, I am the Senate, right? And then he looks at the citizens and says, it's treason. No, I'm just kidding. I know we have a lot of other things we want to get to too. So the next thing that I wanted to bring up was happiness, which is another element and system that we haven't really talked about as well. Oh, hát nem hiszem, hogy egy hétig épül. Is basically a set of predicates that are influenced by certain actions that the mayor can conduct or that the citizens get access to. Nem tudom. And these just az a másik volt. Ja, de nem, az 10%. For certain types of policies to be allowed to be selected to a vote by the citizens, right? So for example, you may have egyes ilyen policy-ket ki lehet adni szavazásra is a nód lakosai között. That happiness could be in the dumps. Your people could be very unhappy. Tehát fontos lesz majd a lakosoknak a boldogsága is. Nehogy fellázadjanak. Nehogy sztrájkoljanak az NPC-k. But if you're really unhappy, you might be able to place in a certain policy that's like a military shoot. My mind cannot think today.
Tehát, hogyha nagyon lázunganak a lakosok, akkor lehet ilyen katonai poliszik is. Meg ilyen hogy hívják ezt a szükségállapot, meg hasonló. Ami mondjuk például jól jöhet, hogyha egy ostromra készül a nód. De lehet, hogy több kereskedőt hozhatna például valamelyik policy. Nem tudom, lehet. Ja, hát nyilván kell egy bizonyos idő, hogy legyen értelme a csökkentésnek, persze. Hogyha ennyi a csökkentés, hogy 5-10%. I think there's some questions regarding does changes in a node count change available to player housing. So ezek számítanak-e a játékos házaknál is? Tehát kevesebb nód, kevesebb ház, vagy amit te is kérdeztél. And those values don't change. Ezek nem változtak. We are going to hit those targets based on the concurrency objectives that we have for the server between 8 to 10,000 players. De 8-10 ezer játékos terveznek per szerver. The goal is that those versions of housing live in different competitive markets. And that competitive market is going to set average player value between player-to-player transactions. That, of course, grows with wealth as wealth gets introduced into the economy over time. But we want to have an equitable amount that's necessary to create scarcity, right? To create a meaning for why I would purchase a home within the world or within a city, right? And why that price is there. Fontos lesz, hogy miért akarsz házat venni, meg hogy mennyiért veszel, meg hol veszel. Caravans, and that system has had a bit of a new overhaul as well. So do we want to start first with how commissioning a caravan works now? And then we'll get into each of the other steps. Yes, we can talk about it. And I'm just going to play kind of a slideshow of some of the cool if I could ask one of my producers, actually, who might be watching the show, to order lunch for my writer's sink that I have after this, that would be great, because I totally forgot to do that. Somebody on the team let a producer know to order lunch for our writers team. I'll let them know. Valaki rendelt ilyen kaját a következő meetinghez. Guys, we love doing it live. This is how comfortable we feel with the community, right? We might as well just have a camera in the office that runs and follows us around as we're Ja, akár berakhatnának egy kamerát a stúdióba, aztán ennyi a stream, tehát hogy követjük őket. What was the question? This was how does commissioning a caravan work? Hogyan működik egy karaván? Remember we talked about, players create components, right, that live on the caravan, and that indicates a lot of different stat values of the caravan. It could be turning radius, turning speed, it could be movement speed, it could be... Több komponens van egy karavánnak, hogy milyen gyorsan megy, milyen gyorsan forog, mennyi a páncélja, mennyi sebzést bír el. A karaván szerájban csináljuk meg. That comes along with every node. It has upgrade paths. És vannak, ezt ugye lehet lehet fejleszteni. That are beneficial. Nyilván minél fejlettebb, annál jobb karavánokat csinál. Ha a karavánt akarsz indítani, akkor először létre kell hozni egy karavánt, amit megépíteni. Megvan az összes komponens, és létre akarsz hozni egy karavánt. Ha valamelyik részei hiányoznak, akkor az alapeset jelenik meg, ami mondjuk alacsonyabb stattal rendelkezik. Ha el akarod indítani, akkor kiválasztod azt a karavánt, ami ott van, a karavánszerájban, akkor látszik, hogy milyen helyek vannak, ahol be tudsz pakolni. Biztosítást lehet rávenni. Ugye, hogyha
Hogyha valami történik, akkor kapsz vissza pénzt, és hát a játékos, akinek a nevére ment a biztosítás. And then when you want to launch your caravan, so if you prepped your caravan, it's going to be in a launch ready state. And you can és launch ha elkészült, akkor indításra készen áll. If you click to launch the caravan, és elindítod, perspective will lead to a world map perspective that sits akkor így átugrasz a térképre. And you will have a 360 line that lives outside of the node area at a good distance, roughly about 100 to 150 meters from the node, and you will spawn the caravan there. And it will take about 2 to 5 minutes, lesz egy kör, ami belül lerakhatod a karavánt. For that caravan to spawn outside the node at that location. During that time, you can teleport to that launch location, which is just outside the node, from the node itself. That way people can't follow you, see your node, see your caravan that's about to leave. But you can tehát el akarod indítani a karavánt, akkor átváltasz a térképre, és ott kijelölt, hogy hova akarod lerakni a karavánt, ilyen 100-150 méteres körön kívül a nódtól számítva, és lerakod, és akkor oda tudsz teleportálni, tehát olyan nincs, hogy valaki kifigyeli, hogy te honnan indulsz ki, és akkor követ, és akkor rádugrik, aztán kirobol. Hogyha közeledsz a célodhoz, akkor lesz egy ilyen vonal, és ha ezen átmész, and that line cross is outside of the node in a similar distance, but also ugyanolyan távolságra, mint amikor leraktad. The placement of the caravan at launch is. And so you only have to make it to that line, and once you do, the event surrounding the caravan and the ability to attack that caravan stops. Tehát ha átjutsz azon a vonalon, akkor nem lehet megtámadni, és automatikusan bemegy a célpontnak a karavánszerájába. Aha. Biztosítva kirabolja. And at that pit stop, this can either be your final destination, or you can relaunch it again. You don't have to stop at nodes along the way to your destination. If you want to keep going, you can keep going. You want to cross rivers, you can cross rivers. You want to go out into the ocean with a little raft caravan, you can do that too. Szétrombolják a karavánodat, akkor nem minden kap meg a támadó, csak egy részét. Hát egy csomó dolog elveszik. Az meg elég rizikós direkt csinálni, érted? You can start directing the caravan towards that node, and all you got to do is make it to that finish line outside of the node. And when you do, the caravan auto will move towards the caravanserai. Átjössz azon vonalon, akkor automatikusan bejut a... Aha. Ja. Tehát, hogyha te arra specializálsz, hogy karavánt akarjál elrabolni, akkor mászkálnod kell a világban és figyelni, mert ugye nem az lesz, hogy figyeld a kapukat, aztán kijön, akkor követem, mert azt nem fogod látni, hogy hova teszi le a karaványát, meg honnan indul. Igen. Úgyhogy szervezést igényel majd az is. I think it'll just be something that you have experienced to give us feedback on and we'll make adjustments for. Yes. That's going to be a big component of Alpha 2, obviously the caravan system that needs to be tested and needs feedback. De nyilván ez is sok tesztelést igényel majd. I have a 12:30 writers meetup that I need to kind of be at, but I can answer if you want to pick 2 Q&As. Gosh, I really thought this was going to be only an hour, but I just really... Kicsit elbeszélt az idő. I'm so sorry about that. Let's maybe pick a couple questions. Ooh, yeah. The wrong one there. So we will go with... this is Naval Caravan oriented, so I think we'll do this one since it's specific to this. So Falcoth wants to know about Naval Caravans. Will players be able to deliver straight from the Naval Caravan as a ship in a dock area dedicated for deliveries, or will they have to transition to a land caravan before the city? Ki lehet pakolni direkt a tengeri karavánokból, vagy pedig utána át kell váltani szárazföldi karavánra? Attól függ, hogy mivel szállítasz. Hogyha szárazföldi karaván indítasz, akkor csak karavánszerájban pakolhatod ki. Kikötőkben meg and those are points of interest that get adopted by a node when they reach certain levels in proximity to that harbor, or if the node gets vassaled by a parent or sovereign node in relationship to their vassal owning that harbor, you can launch merchant ships.
A kikötőkből meg kereskedő hajókat lehet indítani, amik ugyanúgy működnek, mint a szárazföldi karavánok, csak sokkal nagyobb, sokkal több mindent tudnak szállítani. De egyébként ugyanúgy működnek, mint a szárazföldi karavánok. Tehát a kikötő körül megjelenik egy kör, ott leparkolhatod, vagy kirakhatod a hajódat, és akkor mész, és ha a célpontodnál eléred annak a körnek a határát, akkor azon belül már biztonságban vagy. De a kereskedő hajók nem válhatnak át, nem változhatnak át szárazföldi karavánnak. Sorry, I need a cough. It's okay. I coughed. Schema 12 wants to know about node selection. What is going to make nodes that aren't centralized popular? Will nodes closer to the edge of the map have better or more unique aspects to them, or are we going to see less of a reason? Miért lesznek érdekesek az olyan nódok, amik a térkép szélén vannak? It depends on what you mean. It depends on what they mean by centralized, right? It's important to note that the population of the world is both dynamic and static. Ugye a népesség az dinamikus is, meg statikus is. That will advance based on the advancement of nodes. So there really is no az, hogy fejlődik egy nód, hogy egyre többen fognak ott lakni. Vannak stratégiailag elhelyezett nódok, amelyek fontosabbak lehetnek a bizonyos játék stílusokhoz. Then it's likely you're going to want to target a node that has a harbor that it has access to, as opposed to an inland node. But if you're a land caravan person and you don't care about the harbor per se, and you want lehet, hogy valakinek a kikötő fontosabb, mert mondjuk kereskedőhelyeket akar indítani például, valakinek meg a szárazföldi nódok, mert szárazföldi karavánokban akar utazni. From a content perspective, the content advances with the world. Ugye a tartalom az a világ fejlődésével változik. Because the world advances with your node, and you're going to experience high level content if your node advances to high level. Tehát akkor kapunk magas szintű tartalmat, hogyha magas szintű a nód. If people only navigate towards certain nodes in certain areas because those areas are where people want to gravitate towards for specific content or specific resources and stuff like that. Are there going to be areas that make you want to have those nodes in other areas? So it's not just like this area becomes like the popular thing, I think is more so. The way that content, materials, all these things get distributed is they have unique relevancy, all of them to end game play, right? And they're spread out and situated. Különböző alapanyagok, meg ilyesmiknek különböző jelentőség van játékban, de nem lesz olyan, hogy van egy legjobb nód, mert ezek az erőforrások el vannak szórva, tehát nincs olyan nód, ahol minden van. A régióknak vannak fontos régióknak lesznek fontos nódjaik, nem pedig a világon lesz egy nód, ami legfontosabb aztán ki. Októberben lesz egy AMA az Redditen, ami ugye azt jelenti, hogy bármit lehet tőle kérdezni és válaszol. Nyilván bármit, tehát 5000 kérdés nem fog tudni válaszolni, de Ranger után fogják csinálni. Tehát októberben. Reddit stílusú. So be prepared. There's a lot of new information I know that just came out in this stream. And an AMA is Ask Me Anything. So you can ask him anything and we'll, for those of you who don't know what that is. Absolutely. So yes. It'll be so we'll have a lot of opportunity to ask some questions during that as well. All right. And can you answer one more question? This one's a little spicier. I suppose. Okay. This one's from the Lazy Peon, yeah. Oh, okay. They want to know. I loved your latest video. By the way, Peon did a great follow-up overview. I know he spent a lot of time on it. Lazy Peon, let me just give you a shout out that we absolutely love your
enthusiasm for the game. We loved the hard work that you put in to spread the word about Ashes and to give people comprehensive overviews. You did a really great job there, buddy. It took him like a thank you for that. long time to make that video too, right? Absolutely. How many hours did he say? Crazy. I don't know, like 40 hours. But from the studio to you, de Lazy Pond csinált egy új videót, ilyen update a játék jelenlegi helyzetéről. Esetleg valaki nem látta? Let's just end on that note. No, I'm just kidding. What's the question? His question is in regards to play to win and gold buying. Some MMOs will not directly play to win in a game or indirectly play to win because they don't take harsh enough action against gold buying. Will you be more harsh on these players than other MMOs to maintain the integrity of the game in Ashes? Will you permanently ban players who buy gold from third-party aranyvás, gold buyerek, tehát nem csak azokat fogják büntetni valószínűleg, aki gold sellerek, hanem azokat is, akik vesznek goldot. And let me just go into a little, I guess diatribe about this. But in games that I've played where the company or the publisher does not enforce rules, it becomes the standard that you buy gold. If you want to be competitive. Szóval azokban a játékokban, ahol a fejlesztő nem határozza meg a szabályokat, ott lesz ilyen valós pénzért aranyat vásárlás. Almost either have to buy the gold or you're just not going to be able to compete with those people. And that's a really shitty feeling. És ez nem jó. Mert gyakorlatilag ott venned kell goldot, mert különben nem tudsz érvényesülni. Okay, thank you. That is sucky. And in order for that not to be the case, ezt nem akarják. The responsibility of the publisher, hát a kiadónak vagy a fejlesztőnek a felelőssége, hogy ezt megakadályozni. Meg olyan módszereket építsenek be, amik ezt nem engedik. És a játékosok tudják, hogy ha részt vesznek az ilyesmiben, tehát aranyat árulnak, aranyat vesznek valódi pénzért, akkor annak nagy kockázata van. Okay, we're just taking some gold away, you know, that kind of thing. We have got to ensure that it is feared to do those things. Biztosan kell menniük abban, hogy félnek az emberek attól, hogy aranyat vegyenek, adjanak a pénzért. We focus on community engagement. Margaret and her team are doing a phenomenal job, and I know I say this often. I love them all. in engaging with the community. That does not stop at ship. That gets more when we ship. That becomes something that is intrinsic. Ja, már most rengeteg kapcsolatok van a játékosokkal, de még több lesz, amikor már megjelent a játék. És ezt mondjuk egy jelöltetni is fogják, hogy a botok, meg a gold selling, meg az aranyvétele az... You know what's really funny is az nem. Adam, who's our CS rep, our senior CS rep, just put together a report about botting and RMT and stuff like that for the team, and they're actually going to be putting that together this week to like take some big action on those. So it's kind of perfect timing in regards to we are 100% keeping that in mind, and one of the reasons why I wanted to work here is because Stephen does understand how important community and customer support is. I appreciate that greatly. I had to buy gold in other games I played because I'll readily admit I don't play games to lose. I play games to win. And when the company or the publisher is not doing anything about the rampant RMT, szerintem a fő az lesz, hogyha belemész ilyenbe, akkor repülsz. Players who are competitive to do. There's no choice there. And that's the problem is I just no-lifed it. Right, exactly. But anyways, that is the problem. Tehát, hogyha egy játékos vásárolni akar aranyat, és mondjuk van egy karakter, amiben beleinvestált egy évet, és aranyat vesz, akkor gondolnia kell arra is, hogy lehet, hogy az egészet elveszíti, mert hogy elkapják, akkor repül. Azért elég nagy visszatartó erő, nem? Legalábbis, ha az embernek van egy kis agya. Nem engedélyezik a botolást. Ez az, hogy nem engedélyezik a botokat. Se bot, se makrók, se gold selling, semmit nem engedélyeznek.
Multiboxing az azért lehet, mert hogyha IP-re tiltják, hogy egy IP egy ak, akkor ugye ha valaki, egy család játszik 5 emberrel, mondjuk, tegyük fel, akkor nyilván aznak közös az IP címük, tehát azt így nem lehet megakadályozni. De hogyha... Ja, és úgy engedik a multiboxingot, hogy külön gépről. Tehát egy gépről nem lehet multiboxolni. Tehát egy gépen nem futtatsz kétszer a játékot, hanem külön gép kell hozzá. How much of your budget do you devote to servicing the players through a community team and active CS team? Oh, not that much. Yeah. It's like, wait a minute, you just said games as a service. I've worked on teams where I'm the community manager, the social media. Hát érdekes lesz, de majd meglátjuk. Biztos, hogy lesznek próbálkozások arra, hogy legyenek goldsellerek, még biztos, hogy lesznek is, biztos, hogy lesz olyan, hogy lesz, amíg el nem távolítják. One other thing I want to say, I didn't give a shout out to Nark. I know sometimes I need to give a shout out to Nark because I love his intros. But I Nark. It's probably not a healthy thing to have underwear with my face on them. Azt mondja, lehet, hogy nem egészséges dolog, hogyha olyan alsógatja van rajtam, mint rajtam a Stevennek a feje. Valaki nem ismeri, Narknak vannak videói, és az introiban, meg a kis körítésében ilyen rongyokban mászkál, meg olyan alsógatjában, ami rajta van Stevennek a feje. Vicces egyébként, csak theory crafting is going to be madness. We're very excited to watch and see all of the content that you guys are going to share or write about. Please send us your feedback. Head on over to our forums, go to the Reddit, post on our social. We love hearing about it. We ask you for your feedback. Note that there is a new tank participation dev discussion up. If you have not partaken in that, please do so. There will be another one coming up next month. And of course, the tip of the spear cosmetics will be swapping over on September 7th. So you'll see the next set, which is very exciting. Thank you to all of you who have been hanging out with us for this long stream. As thank you to Stephen for spending your time. Thank you to the writers who are waiting for Stephen. Az írók meg várják már 4 órája, kb. Everybody stay healthy, stay safe. This video will be up on Twitch immediately, as well as over on our YouTube channel Jövő hónapban megjön a Ranger. If you go to our YouTube channel tomorrow when we upload it, if you leave a comment and you are subscribed to our channel, you could possibly have your comment YouTube-on kommenteltek majd a videó alá, és akkor lehet, hogy titeket választanak ki a kiemelt kommentre, stb. We are constantly over there hanging out with you guys. Discord's a great place to continue to communicate with our, community team on a daily basis. So we hope that we will see you around. If not, we will see you next month for another development. Következő hónapban, Ranger. Thanks everyone. Bye guys. No, úristen, hát itt rengeteg info volt. Úgyhogy ha Running megcsinálja az összefoglalót, azt majd érdemes lesz elolvasni. Vagy újra megnézni a videót. Az anyja. Még így át kell gondolnom az egészet, nekem is, mert biztos, hogy közben kiesett valami. Mindenesetre, is már úgy csinálják az aranyás, hogy te hírás sáron tesz fel az aranymásra, hogy te úgy akarta meg az hírás sáron. Jó, hát ezek ilyen kerülőutak, nyilván. Hát majd meglátjuk. Mindenesetre most megyek, mert a cicák már megörülnek. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, aztán jövünk majd. Persze, azért mondom, hogy érdekes lesz nézni, hogy hogyan lépnek fel ellenük. Meglátjuk. Szóval, következő hónapban a Ranger. És akkor még a hónapban lesz majd a következő skin csomagról, meg a hírekről, illetve hát ugye nyilván a Rangeres stream nyilván hónap végén. Szeptemberben addig is. Holnap jövünk valami mással. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és kellemes pihenés, sziasztok!